Számtalan videó fellelhető az interneten kukarobottal kapcsolatban, azonban egy dolog mindenből kimarad. Egy videóban sem mutatják meg azt, hogy hogyan kell egy robotrendszert üzembe helyezni. Nézzük meg együtt, hogyan jutunk el a kicsomagolástól, a bekapcsoláson keresztül egészen az első mozdulatokig. Lássuk, milyen összetevőkből áll egy kukarobot. A köznyelvben robotnak nevezett eszköz valójában a robot csak egy része, amit úgy hívunk, hogy manipulátor. Ez az a mechanikai rendszer, az az eszköz, ami a munkát végzi a gyártócellában. Ilyen jellemző munkafolyamatok mondjuk a festés, a hegesztés, a ragasztófelhordás vagy valamilyen anyagmozgatás. Ezt a mechanikai rendszert egy vezérlőszekrény irányítja, ami tartalmazza a motorhajtásokat és a vezérlő számítógépet. Ahhoz a vezérlőszekrényhez csatlakozik az a HMI, amin keresztül az operátor irányítani tudja a robotot. A mi esetünkben a manipulátor egy KR8-as, R1620-as. Ez azt jelenti, hogy 8 kg hasznos terhet tud mozgatni, és 1620 mm átmérőjű körben tud mozogni. A mi rendszerünkben a vezérlőszekrény egy KR-C4 Small Size 2-es, a vezérlő HMI, amit a KUKA SmartPad-nek nevez, a SmartPad 2-es lesz. Ahhoz, hogy a rendszer működjön, a manipulátort, a vezérlőszekrényt és a SmartPad-et össze kell kötni egymással. A manipulátor és a vezérlőszekrény összekötéséhez a KUKA 2 kábelt mellékel, a harmadikat pedig nekünk kell majd elkészíteni. A két mellékelt kábelből az egyik a motorkábel. Ez a kábel az, ami a motorhajtásokat összekapcsolja a manipulátor karra felszerelt motorokkal és fékekkel. A másik mellékelt kábel egy adatkábel, amin keresztül a manipulátor szenzorai vannak összekötve a vezérlőszekrényel. A motorkábel és az adatkábel mellett egy potenciálkiegyenlítő vezetéket is használnunk kell a vezérlőszekrény és a manipulátor között. A KUKA ajánlása szerint 4 négyzetmilliméter keresztmetszetű kábelt kell használni. A mellékelt kábelek használata nagyon egyszerű. Mind a motorkábel, mind pedig az adatkábel jelölésekkel van ellátva. A motorkábel X20 jelölésű végét kell csatlakoztatni a vezérlőszekrényhez, az X30 jelű végét pedig a robotlábhoz. Az adatkábel X21 jelű vége csatlakozik a vezérlőszekrényhez, az X31 jelű vége pedig a robotlábhoz. A potenciál kiegyenlítő vezetőt mindkét végén csavarkötéssel kell rögzíteni. Ha ezek az összekötések megvannak, nem marad más hátra, mint hogy a SmartPad-et is a vezérléshez kapcsoljuk. Erre szolgál az X19-es csatlakozó. A távfeszültség bekötésére az X1-es csatlakozó szolgál. A KRC4 Small Size 2-es vezérlés háromfázisú betáplálást igényel. A KUKA mellékeli a szükséges Harting csatlakozót. Ennek a bekötése nagyon egyszerű. Az 1-es, 2-es, 3-as pontjára az 1-es, 2-es és 3-as fázist kell csatlakoztatni. A PE pontjára pedig a védővezetőt kell csatlakoztatni. Ennél a robotvezérlőnél a nulla vezetőt nem kell bekötni. A vezérlőszekrény belsejében található X305-ös csatlakozóval kapcsoljuk vissza a szünetmentes tápegység akkumulátor csomagját az alaplapra. A robot ezután feszültség alá helyezhető és bekapcsolható.